Bárány Róbert vagyok, filmkészítő, rendező, műsorvezető, szerkesztő, minden, amit szeretnél. Kb. Ennyiben merül ki a hivatalos része a dolgoknak. Nem, hát nekem két dolog van egyrészt egy külső utazás, meg egy belső utazás is Lengyelországba. Belső utazóként sejtettem, hogy van bennem lengyelvér. Külső utazóként pedig azt gondoltam, hogy Lengyelország egy homogén ország, ami nagy, de nem különösebben izgalmas, mert hogy olyan homogén. Aztán ez változott később nagyon meg. De nagyjából azt hallottam a szokásosokat, hogy egyébként, hogy jó fejek a lengyelek, szeretnek minket magyarokat, meg hát mondom, családi dolgok, meg szavak révén gondoltam, hogy van bennünk lengyel, és az izgatott, csak akkoriban még ezt úgy nehezebb volt kinyomozni, hogy. Tehát mindig volt azért egy ilyen svungom Lengyelország felé, de azt hittem valamiért, pedig ráadásul geográfus is vagyok, hogy ilyen egyszerű, hogy ugyanolyasmik a városok, hogy mindig van egy ilyen nagy belső szép rész, és akkor körbe meg a lakótelepek, így kb. Ez volt a képem Lengyelországból, aztán ez baromira megváltozott, hála Istennek. Most nem tudok visszaemlékezni, hogy a klasszikus Zakopane, Krakó régióban voltam, vagy Wroclawban először, de a kettő közül valamelyik. Olyan volt, mint hát akkoriban az a 90-es évekről beszélünk, akkoriban azért még Lengyelország Magyarországhoz képest egy kicsit szerintem szegényebb volt, én úgy emlékszem. És hát az volt a fejemben, vagy azt tapasztaltam, hogy nagyon kedvesek, egy kis ilyen kuckó érzése volt, meg ez a nagyon az a régi ilyen szláv kuckó érzésem volt. Én nagyon otthon éreztem magam, nagyon kedvesek voltak, de úgy olyan egy félig ilyen ismerős volt a közeg egyébként. De egyébként nem feltétlen azért, mert Magyarországhoz hasonlított, hanem lehet, hogy azért, ami otthon hoztam. Tehát, hogy pár szó, mintha ismerős lett volna, tudod, meg ezek a dolgok, amik a családunkban így mondtak. Egy ilyen ismerős, meleg érzés volt, de akkor még azt láttam, hogy azért picit ők úgy nem voltak gazdagok. De aranyosak voltak, és nagyon kedvesek. Hát a mai Lengyelország kb. Az álomország, szerintem, mert én ugye nagyon sokat utaztam a világban, filmeket is forgattam, és mindig arra jutottam, hogy valójában Kelet-Közép-Európa a legjobb hely. És azon belül mindig így váltakozott, hogy mi. És most azt érzem, hogy Lengyelország az a hely, ami a legjobb. És nem csak azért, mert azt látom, hogy jól élnek, meg jó felé mennek, meg olyan kulturált az egész, egyébként a 90-es évekhez képest nagyon sokat fejlődött ilyen szempontból is szerintem. Közben rájöttem, hogy mennyire divers Lengyelország, ugye, amit korábban mondtam, hogy azt hittem, hogy ez egy homogén ország, és hogy nem is tévedhettem volna nagyobbat, hogy minden sarok egy kicsit más egyébként. Tehát, hogy ha csak a délről beszélünk, az a Stravnica környék, az tök más, mint mondjuk a Podhale régió. Tehát én látom a különbségeket, de mondjuk rá is vagyok állva rendesen. Tehát ilyen apróságokban, kis építkezésekben más. Hogy nagyjából az ember, tehát hogy pedig az elvileg az egy egység ott lent, az a déli része ennek meg Gorál régió, meg stb. És akkor most el tudjuk képzelni, hogy ehhez képest mondjuk mennyire más Poznań, vagy Gdansk, vagy Wroclaw, vagy akár Lublin, ugye, ami tényleg ilyen szlávos, ami nagyon szlávos, ott már az a keleti szláv világ is így bejön, és meg ugye különösen izgalmas számomra. Szóval, hogy minden, tehát hogy elmegyek városról városra, sőt településről településre, és látom a különbségeket, és ez iszonyatosan izgalmas számomra. Tehát ez olyan, mint Lengyelország nekem most olyan, mint egy ilyen vég nélküli üst, és abban egy ilyen nagyon finom kaja, aminek az összetevőit így próbálom kikutatni, és mindig találok újat. És nem azért, tehát ez nem túlzás, ez tényleg így van. Tehát mondom, óriás tévedés ez a Lengyelország homogén ország. Szerintem ez a legfontosabb üzenet szerintem, aki még nem járt mondjuk Lengyelország, hogy nem eleget. Vagy hogy van egy ilyen kelet-nyugat, meg van egy észak-déli ilyen választóvonal is ott Lengyelországon belül, és mondom, nagyon divers, nagyon izgalmas az egész. És az összes régió tetszik egyébként, tényleg újongani tudok. Vagy akár csak egy Szilézia mennyire más, tehát van a Szilézia, a nagy régió, és hogy alsó meg felső Szilézia, igazából tök más a történetük, meg tök más a mai vibe-juk is, tehát nagyon, nagyon érdekes. Egyértelműen városi patkány vagyok, de egyébként, hogy járok sokat Lengyelországban a munkám révén is, nagyon-nagyon kezdem megérteni azokat, akik a természetért így oda vannak. Korábban ez rám annyira nem, tehát hogy nyilván geográfus vagyok és értékelem a természetet, csak én nagyon őszinte voltam magamhoz, és rájöttem, hogy
hogy én egy torony tetejére szívesebben fölmegyek, mint mondjuk nem tudom, egy 25 kilométeres túrát csinálok egyébként, mert valahogy jobban érdekel. Ez egy kicsit a Lengyelországon belül mik a kedvenc helyeim, ez egy olyan kérdés, hogy ki volt a kedvenc barátnőd, vagy ez meg volt a legjobb csókja, hogy fogalmazok ilyen szíves, ilyen szépen. Szóval, hogy tudod, amikor mindig változik, mert hogy egy kicsit mindegyik más volt, más karakterű, és akkor így nehéz tényleg így változik. Hát ami biztos, hogy mondok egy példát, hogy pedig a Lublin nekem nagyon, nagyon tetszett, ott mondom, az a régi ilyen ősi, ott egy kicsit az ilyen borús, és az a nagyon szlávos város. De például úgy volt a Wroclawval, hogy Wroclaw az mindenki mondta, hogy milyen tök jó, én voltam is ott sokszor, és akkor oké, szerintem is jó, de vannak sokkal jobb helyek, és akkor volt egy pont, amikor Wroclaw megértett, vagy megérkezett bennem is Wroclaw, és akkor viszont most nagyon jó Wroclaw a fejembe. Szóval, hogy Poznań is nagyon jó. Aztán ott van Varsó, ami ugye mindig az, hogy a Krakó a szép fiú, a Varsó meg a nem annyira a szép fiú. És akkor mindig van az örök dilemma egyébként, ezt a Farkas Magdával is sokat szoktam beszélni, ez a Varsó vagy Krakó. És akkor én azt gondolom, hogy a Krakó az egyértelműen szép, a Varsó meg az a kis titkos kincs, ahol be kell hatolni mindenhova, és akkor úgy ott megtalálod a kis izgalmas dolgokat, és ezért nekem például Varsó jobban bejön, mint Krakó. Ugyanakkor, amikor voltam Krakó, akkor megint arra is rájöttem, hogy Krakó is mennyire baromi jó hely, szóval ezért nehéz erre válaszolni, hogy mi a kedvenc helyem, mert az összes az, de mindig másért, tényleg. Most meg a kedvenc típusod a szőke, a fekete, a barna, a vörös, ez mindegyik gyönyörű. A Szia Lengyelország projekt az egy olyan dolog, ami nagyon megtisztelő, hogy ezt csinálhattam, és ezt tényleg tök komolyan mondom. Tehát, hogy egy ilyen csodálatos országhoz nekem öröm adni az arcomat, meg hogy ezt csinálhatom, és csinálni is nagyon jó, tehát hogy ez nekem igazából nem munka. Tehát egyébként baromi sokat dolgozunk, amikor kint vagyunk, meg utána is, meg gondolkodom rajta sokat, de hogy ez olyan, ami egyébként is érdekel, és gyakorlatilag a kutatást, amit egyébként is csinálnék, azt gyakorlatilag munkámban csinálom. És nagyon jó. Hát, hogy kihívás, hát nyilván ezt a szakmát ezt tudom csinálni, de hogy az benne a kihívás, mint mindenben, hogy tényleg azt szeretném, hogy aki mondjuk ottani, és mondjuk meglát egy ilyet, akkor azt érezze, hogy tényleg visszaadtam a lényegét annak a helynek. Nekem talán ez a legfontosabb, mert akkor érzem úgy, hogyha azt mondja mondjuk egy Vudji, hogy igen, ez Vudj, akkor úgy érzem, hogy ezt jól csináltam, és ez a része a kihívás. A többi meg élvezett tényleg, mert egyébként ezt a mérhetetlen kíváncsiságomat elégítem kvázi munkán keresztül ki. Az meg, hogy Lengyelország, mert ugye mindig ez ilyen, tehát ez egy ilyen jellegzetes dolog, ez tök őszintén nem mondom, hogy így amikor találkozom az utcán emberekkel, és akkor hogy imádjuk a filmjeit, és akkor hova megy legközelebb, és akkor mondom Lengyelországba, akkor látom, hogy mindig, hogy máshova nem most, és akkor mondom, nem Lengyelországba megyek éppen, és hogy azt értik meg, hogy őszintén mondom, hogy számomra mondjuk Lengyelország, meg ez a kelet-közép-európai régió, meg főleg ez a szláv világ, most már nekem sokkal izgalmasabb, mint bármilyen egzotikus hely, mert egyszerűen többféle módon kötődöm hozzá, és egyszerűen sokkal mélyebb aspektusokat tudok megélni, meg megfogni ezzel kapcsolatban. Meg az, hogy amikor Lengyelországban vagyunk, akár munka kapcsán is, nekem esküszöm, hogy mikor hazajövök, egy kicsit olyan honvágyam van utána, vagy van mindig az érzés, hogy annyira mennék vissza, mert baromira jól érzem ott magam. Én azt nyilván ennek sok összetevője van, de tényleg otthon érzem magam már ott, az a helyzet. Hát meséltem nekem egy ideje, rám jött mert amikor én ilyen gyerek voltam, és akkor így a külsőm egy kicsit olyan más volt, mint az átlag magyarnak, és akkor mindig így kérdezgette mindenki, hogy te amúgy honnan jöttél, vagy milyen a családod, meg nem tudom mi. És az úgy ment egy ideig, aztán elkezdett ezt foglalkoztatni, ha már állandóan erről van szó, hogy tényleg amúgy hogy. És akkor a családomnak is volt ez az anyai ága főleg. Egyébként már apám révén is nagyon sok ruszin van, kiderítettem, de mindegy. Szóval az anyai ága a családomnak, ott nekem, mint utólag fölfogtam, ez gyakorlatilag egy ilyen asszimiláció végén álló szláv család. Az volt a lényege, hogy mondtak mindig ilyen keveréknyelven beszéltek, nagyon sok ilyen szót mondott bele, ilyen szlávot a nagymamám, ami mindig nevettünk, és még anyukám is mondja ezeket néha. Mi nevettünk, mert olyan fura volt,
És én ezt használtam is, mondjuk elmentem Pécsre egyetemre, pár ilyen szót így használtam, és mondjuk az ucikaj, vagy nem tudom mi, az, hogy siess, és akkor mindenki röhögött, és akkor így akkor kezdtem el kapizsgálni, hogy ezek ilyen töredék szavak. És aztán szokásos családkutatás, genetikai teszt, nem tudom mi. Lényeg, az jött ki, hogy a családomnak a java része, mondjuk nekem is genetikailag egy ilyen, mondjuk egy 90x%-ban kvázi ilyen egy szláv ember vagyok, és ilyen, és a Lemko is így a családtörténetben is megtaláltam ezt a Lemko vonalat főleg. Tehát vannak nekem Lemko őseim, meg konkrét lengyel őseim. Mert nagyanyám még olyasmit is mondott, hogy mi olyasmik vagyunk, mint a tótok, de nem azok, akik a Szlovákiában laknak. Így ennyi. Mert ő egy egyszerű asszony, hogy én Vasércbányában dolgozott. És akkor kik lehettek ezek az emberek, és akkor a görög katolikus vallás az már egy ilyen. És akkor ennek mindegy, így kezdtem így utána menni, és akkor kiderült, hogy gyakorlatilag mi lemkók vagyunk javarészt, akik ugye a ruszinságnak a legnyugatibb ága, akik főleg Lengyelországban éltek, Délkelet-Lengyelországban, a Beszkidek vidékén, és igen, és akkor eljutottam a Beszkidek vidékére, és ismerősek voltak a kajanevek, az ízek, esküszöm, még az arcok is néha olyanok voltak, mint a nagymamáméknek tehát mint a nagymamámék vonala. És az, ami ez ilyen hülyén hangzik, de hogy valami olyasmi szállja meg az embert, mint amikor valahogy megérkezik. Olyan ismerős volt, nem tudom, a gyerekkori karácsonyaim jutnak eszembe arról a régióról, amikor ültünk ott a Rudabánya, ilyen bányászkolóniás, ilyen karácsonyfa alatt, és ez a hangulat volt. És akkor voltunk ott, és a zenék, meg úgy minden, nem tudom, hát én attól kész vagyok egyszerűen, tehát hogy így, nem tudom, tehát ebben ilyen van szerintem, hogy az embernek van valahonnan jön, és akkor azt így érzi, és ezért mondom, hogy ez nekem Lengyelország, ez egy külső és belső utazás is, mert kvázi a gyökereimnek a felkutatása is. Hát ugye nagyon izgat ez az északkeleti régió, a Podlaszki régió, mert ott már litvánok, meg belaruszok, tatárok, még a lipka tatárok, akik ott bejönnek, és az is egy iszonyatosan multietnikus régió. Ráadásul nagyon keveset tudni arról a régióról, mert itthon szerintem semmit nem tudnak. És ez egy igazán felfedezni való hely, én azt gondolom. Tehát az egy kicsit szerintem Lengyelországon belül is ilyen mostoha rész. Ugye van a Bialystok, az sok időben át ilyen rossz hírű város volt, mert hogy ott volt állítólag ott volt ez nem tudom, ott ilyen, hát nem is tudom, a rednecknek a megfelelője ott Lengyelországban azoknak az embereknek az otthon volt, de ez állítólag tök más már, meg egyébként is az egy nagyon izgalmas, felfedezetlen régiónak tűnik nekem. Ja, de hát a kis csücskök, amit nem ismerek Lengyelországban, például még az a Poznánytól nyugatra, meg Wrocławtól nyugat, a Lubuszki régió az, amit nem annyira ismerek még, na az is érdekelne, hogy milyen. Hú, hát én nagyon alapszavakat tudok nyilván, hogy ez a dziękuję, meg azt, hogy smacznego, meg azt, hogy tutaj, meg azt, hogy igazából baromi is sok mindent tudok, csak így most egy kicsit így gondolkodnom kell, nem jut eszembe. Az az érdekes egyébként, hogy nem állítom, hogy értem a lengyel, de hogy nagyon sok mindent már úgy nagyjából sejtem, hogy miről van szó, amikor beszélnek, mert úgy folyamatosan hallgatok, fülelek. Nyilván az két dolog, hogy valaki ért dolgokat, meg az, hogy beszélni is tud. De egyébként komolyan gondolkodom mostában, hogy elkezdek ilyen szláv nyelveket párhuzamosan tanulni, és akkor így, és a lengyel közte van, bár egyébként nagyon riasztó dolgokat hallok. Akik tudnak lengyelül, tőlük szoktam azért kérdezgetni, és azért nem könnyű. De azt mondják, hogy azt a nyelvet meg tudod tanulni, ami érdekel, és ez engem baromira érdekel, mert hogy így még mélyebben meg lehetne ismerni ezeket a kultúrákat talán. Mondjuk egy ukrán lengyelt így párhuzamosan megtanulni, az nem lenne rossz. Ja.